Ezt az előadást én utoljára Újpesten mondtam el, és azóta szinte nem is kellett elmondani, egy csomó dolog így közszájon forgott az üzletben. Most oda eljutottunk, hogy akkor az üzlet, hogy úgy érzem, hogy ezt megint el kell mondani. Ez az előadás, ezt nem én találtam ki, amit el fogok mondani. Engem egy ilyen előadás indított el az üzletbe. Ez volt az, amikor azt mondtam, hogy na elég, kezdek valamit az életemmel, és ez volt az, ami segített ahhoz, hogy idáig eljussak. Na ezt a dolgot szeretném önökkel megosztani, és mi ez? Önöknek, akik most itt ülnek, mindenkinek az van az életében, amit akart. És nagyon döbbenten néznek, mert nagyon sokan úgy érzik, hogy nem ezt akarták. Amilyen önnek van, lakása, felesége, kocsia, férje, kutyája, azt mind ön akarta, és önnek az van. Ezért senki más nem felelős, csak ön. Önök közül most nagyon sokan úgy érzik, hogy én soha nem akartam Békásmegyeren lakást, ott adott a tanács. Ez igaz. Én is a Rózsadombon akartam mindig lakni, én se a Rózsadombon kezdtem. Az, hát ez az üzlet, az, hogy az ember hol lakik, és mit csinál, és mit dolgozik, és kivel él, az csak azon az egy emberen múlik, aki ezt csinálja, és ez ön. Ezt ön dönti el, hogy mit csinál. Akik a Rózsadombon laknak, azok sem mind ott laktak. Volt, aki tisztességesen jutott oda, és volt, aki tisztességtelenül. Az elmúlt 40 évben nagyon sok minden előfordult, és később is elő fog fordulni, de egy biztos, valamit csináltak azért, hogy ne Békásmegyeren, hanem ott lakjanak. Ki lopott, ki csalt, ki hazudott, ki baromi tisztességesen dolgozott, ki mit, de valamit letettek az asztalra. Most az, hogy önnek innentől az élete hogy folytatódik, tehát mától képest ahhoz, hogy mához képest, hogy egy év múlva önnek milyen lesz, ugyanez a lakás, ugyanez a kocsi, ugyanez a feleség, ugyanez a kutya, ugyanez a férj, az attól függ, hogy ön most mit csinál. Mert ha nem csinál semmit, akkor ugyanez lesz egy év múlva is. Mert a semmitől, ahogy idáig nem változott semmi, most se fog. És ez egy döntés kérdése. És önnek nem azt kell eldönteni, hogy a Rózsadombra akar költözni, mert azt valószínűleg már tudja. Önnek azt kell eldöntenie, akar-e sikeres lenni, és akarja az álmait megvalósítani. Most önöket rengeteg dolog visszatartja, engem is rengeteg dolog visszatartott mindig. Az aggodalmak, a félelmei. Most miért menjek marketinget tartani, hát ha kiröhögnek? Most miért pont én mondjam, hát ha nem is én vagyok a legalkalmasabb személy? Most miért így mondjam, hát ha amúgy jobb lenne? És mi van, ha nem lépnek be? És mi van, ha ez, és mi van, ha az? Ezektől mind lehet félni, de sajnos pszichológusok kimutatták azt, hogy a dolgok 99%-a, amitől ön fél, nem létezik. Ez egyedül egy helyen létezik, az ön fejében. Csak ott. Ön attól fél, hogy hát, ha nem lépnek be, ön így megy oda, így csinálja, és nem lépnek be. Ha ön az ellenkezőjét dönti, akkor meg az ellenkezője történik. Mindazok az aggodalmak, félelmek, amit önt bármitől visszatartják, egy jobb állás megszerzésétől visszatartják. Visszatartják attól, hogy egy jobb hapsira ráhajtson. Visszatartják attól, hogy fiatalosabban nézzen ki. Ezeket mind ön állítja fel a fejében, ezeket a szabályokat, hogy én erre alkalmatlan vagyok, hogy nekem ez nem jár, hogy én ezt nem tudom megcsinálni, hogy nekem más lapot osztottak. Nem. Önnek olyan lapot osztottak, amilyet ön csinál magának. A lapokat ön osztja. Minden lapot ön oszt. Bárki lehet orvos a világon, bárki lehet utcaseprő a világon, bárki lehet milliómos, és bárki lehet koldus. Maga osztja a lapokat. Az emberek imádják azt a felelőtlen érzést, hogy nekem ez jutott. Ugyanis ez a legkönnyebb, így nem kell semmivel szembenézni. Abban a pillanatban, ahogy ön úgy érzi, hogy én felelős vagyok ezért, ön akar valamit csinálni, és csinálni is fog, de csinálni mindig nehezebb, mint nem csinálni. Nekem is voltak évek az életem, amikor nem csináltam semmit, és ennyi kifogást tudtam felhalmozni, hogy miért nem. És azért nem felvételizek oda, mert ott így, mert úgy, mert amúgy, és akkor inkább ide. Kifogás, mind egytől egyik kifogás. Ön eldönti, mit akar, akkor el tud indulni egy úton, és meg tudja csinálni. De most mi kell ahhoz, hogy el tudjon indulni ezen az úton? Nagyon egyszerű, tisztáznia kell azt, hogy mitől fél, vagy mi a problémája. Tehát miért nem megy arra, amerre akar. Tisztázni kell azt, hogy mi ez a probléma. Második lépés, tisztázni kell, mi a megoldás. Oké, ez a probléma. Ő remekül tud minden barátjának tanácsot adni, amikor problémás helyzetben van. Önnek is van problémás helyzete. Mi a megoldás? Döntse el. Ez a megoldás. Harmadik lépés, hogy ezt a megoldást meg kell csinálni.
Van egy régi görög mondás, ön változtasson meg mindent, amit meg tud változtatni, és ne változtasson meg semmit, amit nem lehet megváltoztatni. Állítsa fel, mi a probléma, mi a megoldása ennek, mit fogok csinálni. És ha nem lehet, mert a probléma olyan, hogy nem lehet megváltoztatni, ha az embernek egy lába van, sajnos ez egy olyan dolog, hogy nem lehet megváltoztatni. Nekem 2 kezem van, hiába akarok 100-at, nem lesz. Ezt nem lehet, akkor ezt ne akarja megváltoztatni, mert az frusztrációhoz vezet, és mindenféle idegességhez. Ha ön ül a villamoson, megy a munkahelyére, tudja, hogy 5 percet el fog késni, akárhogy idegeskedik, se fog ettől a villamos gyorsabban menni. Esküszöm, nem ezen múlik. Ott ül egy vezető, ő rajta múlik, és a forgalmon. Ha ön gyomorfekét kap emiatt minden reggel, hogy a villamos miért nem megy gyorsabban, ön meg fog halni, de a villamos nem fog gyorsabban menni. Ha ön kinéz az ablakon, mindeközben nézi a Dunát, de gyönyörű kék a víz, mosolyog, na volt szép 5 percem, mielőtt a ronda főnökömet látom, akkor önnek volt jó 5 perce. Egyébként pedig ne akarjon olyan dolgokat megváltoztatni, amit nem lehet. És higgyék el, hogy ebben az üzletben is ez a legfontosabb. Ön azokkal dolgozzon, akikkel lehet, és hagyja békén azokat, akikkel nem lehet dolgozni. Az Isten szerelmére, ha az ön egyik szponzorátja nem akar nagy üzletet, ön ne akarjon neki. Szóval ne verje addig a széklába, amíg üzletet nem akar, mert nem akar. Hagyja meg neki a jogot, de segítsen és dolgozzon, és oldja meg a problémákat ott, ahol az emberek meg akarják oldani a problémákat. Most ahhoz, hogy az ember sikeres legyen, ahhoz kell egy olyan döntés is, hogy ön eldönti azt, hogy egy boldog és dinamikus életet kezd el élni. Mit értek ez alatt? Nagyon-nagyon sokan vannak, akik állandóan panaszkodnak, akik állandóan mondanak mindenfélét, hogy ezért nem, meg azért nem, meg ez is rossz, meg a Párizsit is felemelték, és panaszkodnak. Oké, ezt lehet csinálni, de ebből még senki nem gazdagodott meg, és ebből még senki nem lett boldog. Ahhoz, hogy ezek a dolgok megforduljanak, ehhez ezt önnek kell megfordítania, és ez egy döntés kérdése. Ön sírhat azon, hogy felemelték a párizsi árát, de föl van emelve. És ön kezelheti úgy, oké, akkor majd legközelebb több pénzt keresek, hogy ez ne legyen gond. Ezt ön dönti el. Sír vagy tesz. Ebben az üzletben azt szoktuk mondani, hogy itt 2 dolgot nem lehet egyszerre csinálni. Kifogást keresni és pénzt keresni. Csak az egyiket lehet keresni. Vagy kifogást, vagy pénzt. A 2 együtt itt nem fog menni. Na most a sikeres emberek milyenek és mit csináltak ebben az üzletben? Ahhoz, hogy ön sikeressé tudjon válni, ahhoz önnek van 10 dolog, amit teljesen magáévá kell tennie, mint üzleti filozófiát. Én is így kezdtem, és nem ismerek senki mást, aki ezt az utat ne járta volna végig a sikeres emberek között. Az egyik az, hogy ön tegye fel magának azt a kérdést, hogy mit tenne akkor ön, hogyha hinne a saját potenciális lehetőségében. Minden, ami önnek a sikerhez kell, az most az ön kezében van. Önök kivételes emberek. Önök már azért jöttek ide, mert akarnak valamit csinálni. Önök nem átlag emberek. Önök mind egyenként fantasztikus emberek. Olyan emberek, akik valami nagyon jót akarnak csinálni magukkal is, meg másoknak is. Kezdj el végig gondolni, hogy ő mit tenne akkor, ha hinne a saját potenciális lehetőségeibe. Elmenne és pályázna egy olyan állásra, amiben 10-szer ennyit keres? Nyaralni menne inkább? Kapálni menne inkább? Jelentkezne mégiscsak a színművészeti főiskolára, ahova soha nem mert? Szóval mit tenne akkor, hogyha hinne az összes lehetőségébe, ami önnek megvan? Csak amit ön nem használ ki, mert nem hiszi el, hogy ebből tényleg valóra lehet valamit is váltani. Most az elvek közül a bevezetőhöz még hozzátartozik, hogy a legfontosabb alaptétel az, hogy a siker az nem egy állomás. Amerikában 1000 ember közül, 1000 sikeres üzletember közül 930 azt mondta, hogy a siker az egy állomás. Akkor leszek sikeres, ha elérek valamit. És közben a siker az egy folyamat. Ön már ma sikeres ember. Ma, hogyha eldönti, hogy úgy fog élni, mint egy sikeres ember. Ön ezt ma eldöntheti, hogy ön örül annak a sikernek, hogy szponzorált 3 embert, ugyanis a 3-ból lesz a 3000 egy év múlva. A 3-ból lesz a 3000. És ön nem akkor lesz sikeres, mikor megvan a 3000-dik, hanem ebben a folyamatban sikeres, hogy ön tudja ezt az üzletet csinálni, vagy tudja a házas életét jól csinálni, vagy tudja a gyereknevelését jól csinálni, vagy tudja a sportot jól csinálni, amit éppen űz. Most az első elve ezen belül az az adás elve. És ez azt jelenti, hogy
ön adjon, és akkor kapni fog. Ne értsenek félre, tudom, hogy a 10 parancsolatban is rengeteg helyen is vannak ilyen dolgok leírva. Én nem vagyok vallásos. Tehát ezt mindenki a saját filozófiájába illessze be, de én egy dolgot tudok, és amit ebben az üzletben nagyon megtanultam, az az, hogy semmi nincs ingyen. Semmi nincs ingyen. Olyan valóság nincs, hogy bármi is ingyen lenne. Mindaz, ami önöknek úgy tűnik, hogy ingyen van, az nincs ingyen. Szóval gondoljanak arra, hogy itt 40 évig szocializmus volt, és mennyi minden tűnt ingyen dolognak. Ingyennek tűnt az, hogy lehetett egy vállalati bulin pogácsát enni, ingyennek tűnt, hogy a gyerek napközibe jár, ingyenesnek tűnt egy csomó dolog, és azt most fizetjük ki. És ingyenesnek tűnik az is, ha ön a repülőn ül, és kap egy ingyen ebédet, de az nem ingyen van, ön 5-szer annyit kifizetett a repülőjegybe. Ingyennek tűnik, ha önnek a városban osztogatnak reklámtárgyakat, de azt valaki kifizeti, aki a teljes áru terméket megveszi, sőt, ön is ki fogja fizetni triplán, amikor megvesz egy olyan terméket. Szóval minden, ami úgy tűnik, hogy ingyen van, nincs ingyen. Ha ön ezt el tudja fogadni, ön ebben az üzletben a munkát fogja keresni, mert a munkának viszont van eredménye, és abból jön pénz. Most az adás elvéhez csak az egyik az az, hogy nincs semmi ingyen, a második az az, hogy mindig van mit adni. Ön mindig tud valamit adni, és mindig adjon valamit. Ha ön ad valamit, ön kapni fog valamit. Most azt mondja, hogy nekem nincs semmi, amit adjak, mit adjak én, kinek adjak. Mosolyogjon. Ingyen van. Ingyen van, és ha valakire rámosolyog, senki nem fog önre vicsorogni. Higgyék el, próbálják ki. Egy eladó ordít önnel a közértbe, ön elkezd mosolyogni, lehet, hogy egy percig még tovább ordít, de aztán becsukja a száját és abba hagyja. Szóval, ha ön mosolyog, akkor azt fogja visszakapni. Ha ön vicsorog, akkor önre vicsorogni fognak. És nagyon sok ember ott rontja el, hogy ha önre vicsorognak, akkor ön visszavicsorog. Nem, mosolyogjon vissza. Nem azért, mert idióta, hanem azért, mert sokkal kellemesebb az élet. Sokkal, de sokkal kellemesebb az élet. Ön mindig tud mindenkinek ilyesmit adni, és ebben az üzletben ez nagyon fontos. Nagyon figyeljenek oda arra, aki csinál valamit. Köszönjék meg neki. Aki nem csinál semmit, ne bántsák. Hadd csinálja a semmit. Az az ő dolga, hogy semmit csinál. Az az ő dolga, hogy nem jut sehova, és az az ő dolga, hogy úgy marad. Az az ő dolga. Ő így döntött. Ön mindenkinek mondja meg azt, hogy mi lenne jó, hogyha mit csinálna, ahhoz, hogy sikeressé váljon. Ön mutassa meg az utat, de a döntés az övé. Ő azt csinál magának, amit akar, ön pedig oda tegye a munkáját, ahonnan az eredmény jön. Harmadik legfontosabb dolog az adás elvénél, tudja elfogadni, amit kap. Rengeteg olyan ember van, nem tudom, megfigyelték-e, valakinek azt mondják egy munkatársuknak, szia, de jó a frizurád, jaj, dehogy is, hát a fodrász olyan hülye volt, hát csak elmentem, hát de jól nézel ki, lefogytál 2 kilót, jaj, hát 2, de még 30-at kéne. Az emberek közül nagyon sokan nem tudják elfogadni a dicséretet, mert nem érzik úgy, hogy jár nekik. Önnek jár az a dicséret, amit kapott. Azt azért adták, mert ön valami olyat tett, vagy ön valami olyan látszik, amiért megérdemli a dicséretet. Tudja elfogadni, tudja kihúzni magát, és azt mondani, hogy köszönöm. Ha önnek gratulálnak, hogy de jó volt a marketing tervet, ha önnek gratulálnak, hogy belépett hozzád 3 ember, köszi. Szóval tudja elfogadni, mert önnek saját magával is jóban kell lennie. Nem elég az üzlettársakkal, mert ha saját magával nincs jóban, az mindig látszik, és egy idő után az üzlettársaival sem lesz jóban. Most a következő elv az adás elve után, az a kizárás elve. Egyszerűen tegyen ki az életéből mindent, ami nem kell. Tegyen ki mindent, ami nem kell, hogy helyet tudjon csinálni annak, ami kell. Nekem nagyon sokszor mondták már az életemben, hogy figyelj ide, ami ruhádat 1 évig nem hordod, azt nyugodtan dobd ki, mert 4 évszak van, ha egyikbe se kerül rád, akkor nem valószínű, hogy még az életbe fölveszed. És mindig azt mondtam, hogy igen, na de hát mégiscsak van egy kedvenc téli kabátom, ami igaz, hogy 6 éve nem volt rajtam, de annak idején, mikor divatos volt, és nem volt róla minden gomb leszakadva, és még volt bélése, akkor nagyon jó kabát volt. És én azt a kabátot nagyon szerettem, mert akkor sokan mondták nekem, hogy milyen jól áll az a kabát. És egyszerűen érzelmileg én kötődöm ahhoz a kabáthoz, és nem dobtam ki azt a kabátot. És az évek során önnek rengeteg kabát, nadrág, lukas tornacipő, zokni, és nem tudom mi, amihez valamennyire kötődik, felhalmozódik. És tegyék a szívükre a kezüket, ki az, akinek nincs ebben tele a szekrény. Mindenkinek tele van vele a szekrény. És ön nem vesz egy csomó új ruhát, mert végül is, ha benéz, hát tele van a szekrény, minek nekem új ruha, de közben nem hordja csak azt az egy szoknyát,
ami most a kedvence, és amit tényleg föl lehet venni, és amit tényleg hordható. És nem vesz magának másikat, mert tele van a szekrény. Dobja ki. Nyugodtan dobja ki. Ha üres lesz a szekrény, fog magának venni egy csomó dolgot. Mert ahol űr van, azt az ember be akarja tölteni. De ami rossz dolgokkal van tele, azok rossz dolgok, és azt az ember ott hagyja. Ez ugyanígy van a férjükkel, ugyanígy van a kocsijukkal, a telkükkel, esetleg a feleségükkel, vagy a szeretőjükkel. Ön csinálja azt, ami a rutin, amit megszokott, és nem csinál helyet egy újabbnak. És lehet, hogy önnek egy újabb férj kell, lehet, hogy önnek egy újabb telek kell, lehet, hogy önnek egy újabb kocsi kell. Dobja ki a régit. Dobja ki! Önnek nagyon fontos az, hogy milyen környezetben van. Ezt komolyan mondom, ezt egy nagyon-nagyon okos ember mondta nekem annak idején. Ön olyan lesz, 5 év múlva olyan emberé válik, amilyen emberekkel érintkezik, és amilyen könyveket olvas. Én annak idején tanárképző főiskolára jártam, és ott az évfolyamon nagyon helyes, rengeteg fiatal lány volt, és mindenki röhögött ezeken az 50 éves, kövér, szemüveges igazgatónőkön, akiket általában az általános iskolában lehet látni, hogy Atya Úristen, hát én soha nem leszek olyan. Senki az évfolyamból nem akart tanár lenni. Mindenki író akart lenni, meg ez akart lenni, meg amaz akart lenni. Nagyon kicsi volt az a százalék, aki már elsőbe tudta azt, hogy ő általános iskolai tanár akar lenni. Mindenkinek nagy céljai voltak. Elvégezték az iskolát, és az évfolyam 99%-a elhelyezkedett iskolában tanítani. Én külföldön voltam, csináltam sok mindent, hazajöttem 5 év után, találkoztam néhány csoporttársammal. Kövérek, szemüvegesek, keveset keresnek, és olyanok, amilyenek soha nem akartak lenni. És ez nem vicc. Ez iszonyatosan megdöbbentő. Csupa olyan ember, aki egész más álmokkal indult neki a dolognak, de csinálták azt, ami körülöttük volt. A tanárképző főiskola, az első tanári állás, az első tanári kar, ahol rájuk szóltak, hogy miért ilyen a cipőd, és miért nem amolyan, és miért nincs ilyen szemüveged. És most olyanok. 5 év telt el. 5 év. Az, hogy ön kikkel érintkezik, ez önt az üzletben is fogja befolyásolni. Önnek a kizárás elve alapján ki kell zárnia azokat a negatívumokat az életéből, amiket nem akar. Mivel kezdődnek ezek? A negatív emberekkel. Egyszerűen válogassa meg, hogy kikkel érintkezik. Válogassa meg, hogy ki a férje, ki a felesége. Válogassa meg, hogy ki a főnöke. Válogassa meg, hogy ahova bemegy dolgozni, azt a 15 pofát, akikkel együtt ül a munkahelyen, jó-e nézni. Mert ha nem jó, akkor ön 8 órán keresztül ideggörcsben van. És hazamegy, és ezek után ideggörcsben lesz a férjével is. És ezek után tönkre megy nem csak a munkahelyi élete, hanem a családi élete is. És ön boldogtalan lesz. Boldogtalan és gyűlölni fogja a világot. És tudja, hogy ez miből áll? Változtasson munkahelyet. Ennyi az egész. És egy csomó ember ezt nem teszi meg. Én nem tudom, miért nem. Mert nem kapna egy ugyanilyen állást, hát miért ne kapna? Mindenki dolgozik valahol, cseréljenek egymás között. Szóval, de értik, hogy mit akarok mondani? Szóval bármikor bárki, aki akar, munkahelyet tud változtatni. Egyszerűen szűrjék meg azt, hogy kikkel érintkeznek. Önöket ebben az üzletben nagyon sok ember fogja támogatni, és nagyon sok ember fogja hátráltatni. Önnek az ismerősei, barátai, rokonai, családtagjai közül egy csomóan azt fogják mondani, ez egy hülyeség. Csomóan azt fogják mondani, ez egy okos dolog. De tegyék megint a szívükre a kezüket, és gondoljanak bele abba, hány olyan családtagjuk, ismerősük, rokonuk van, aki a szíve mélyén, tiszta szívből kívánja önöknek ebben az üzletben a sikerüket. Hány olyan van a barátaik közül, aki úgy drukkol, hogy nem fog kölcsönkérni, amikor elérik a pénzt, aki úgy drukkol, hogy nem fogja önöket irigyelni, és aki úgy drukkol, hogy mikor ön 100 000 keres, nem fogja mindegyik másik barátnak elmondani, hogy ez csak egy hülye mosóporos buli. Hány ilyen van? És most az arcukon látom, hogy nem túl sok. Nekem sincs túl sok ilyen. Nem túl sok ilyen ember van, aki egy másikat önzetlenül akarna segíteni, vagy csak önzetlenül nézni a sikerét. Önnek ahhoz, hogy sikeres legyen, ezekkel kell érintkeznie. A nagy többség, az emberek 90%-a soha nem kezd semmit az életével. Ez a 90% nem fogja jó szemmel nézni, hogy ön kezdett vele valamit. Nem.
irigyelni fogják, haragudni fognak önre, mindent fognak mondani, 90% és 10% nem. Viszont ön amikor dolgozik, akkor a 90%-kal fog 90%-ban találkozni, és a 10%-kal 10%-ban. Ezért ehhez önnek nagyon pontosan kell tudnia azt, hogy ezeknek az embereknek a véleménye mit számít. Kié számít, és kié nem. Ki az, aki amikor azt mondja, hogy hülyeség, arra lehet adni, és ki az, aki amikor azt mondja, hogy okos dolog, arra lehet adni. Önnek meg kell szűrnie azt, hogy kikkel akar érintkezni, ki az, aki önt segíti, szereti, és ki az, aki nem, és akkor az minek van ön körül. Minek van önnek egy olyan barátja, aki önt irigyli? Én nem azt mondom, hogy szakítsák meg a barátságai 90%-át, de ön is fogja látni ezen az úton, hogy lesznek, akik önt segítik, lesznek, akik nem. És lesznek olyan emberek, akik elindulnak önnel együtt ezen az úton, és lesznek, akik ott maradnak. És ha valaki ott marad, akkor 3 eset van. Vagy ön megy vissza, vagy ő jön ide, vagy elváltak az útjaink. Több eset nincs. És önnek ezen az úton ilyen változásai fognak történni. A Nancy Dornan, a Jim Dornan felesége azt mondta egy előadáson Ausztráliában, hogy a csomagra rá kellene írni, vigyázat, nem olyan ember leszel, aki voltál. A kezdő csomagra. És ez így van. Ön azt hitte, amikor belépett ebbe az üzletbe, hogy ugyanolyan ember marad, csak 200 000-rel többet fog keresni. Nem. Önnek ahhoz olyanná kell válni, aki alkalmas arra, hogy 200 000-et keressen egy hónapban. Ön most 10 000-et keres, mert 10 000 értékű életet él. Önnek csak egy lépést kell tenni ahhoz, és tud 100 000 értékű életet élni, és akkor olyat fog kapni. Ez egy lépés, egy döntés, akarom vagy nem akarom, csinálom vagy nem csinálom. A negatív embereket, hogyha kitette az életéből, akkor szűrje meg azt, hogy mit olvas. Nagyon sokan mondják azt, hogy figyelj ide, hát azért a könyvek nem olyan sokat számítanak. Végül is elolvasom, aztán 2 hét múlva már nem is emlékszem rá. Pláne az ilyen ponyva könyveket, tudod, amit az ember metrón, villamoson olvas, nem is emlékszem rá, azt sem tudom, mi volt benne, csak azért olvasom, hogy mégis csináljak valamit, és ne bámészkodjak egyfolytában. Nagy tévedés. Ön minden, amit olvas, azt képpé kreálja az agyában. És minden kép érzelmeket ébreszt. És minden érzelem beépül a tudatalattiába. És minden, ami a tudatalattiba beépül, az önt motiválja. Ön nem tudja, mert tudatosan rég elfelejtette a regényt, de a regény önben dolgozik. És ha ön olyan könyveket olvas, ami önt segíti ezen az úton, akkor segíti. Ha meg olyat olvas, ami visszahúzza, akkor visszahúzza. Következő ugyanilyen dolog a zene. Van zene, ami az embert ami feldobja az embert, és van, ami lehúzza. Biztos ismerik, vannak depressziós zenék, és vannak borzasztó jó zenék. Nem tudom ki az, aki biológus vagy ilyesmivel foglalkozik. Nekem vannak barátaim, akik elmesélték, hogy bizonyos disznóhizladában Bach zenére hizlalják a disznókat, mert jobban híznak. Mert a zenére jobb ritmusú az emésztés, mert akkor jobb az anyagcsere felhasználás, mert nyugodtabb a disznó, mert nem keletkezik benne annyi méreganyag. Mit tudom, én nem vagyok biológus. Én csak azt tudom, amit érzek, hogy van zene, amitől idegrohamot kapok, és van zene, ami jól esik. Azt hallgassa, ami jól esik. Ne azt, amitől idegrohamot kap. És ha megy a rádió, és megy benne valami, amitől idegrohamot kapok, akkor kapcsolja ki. Egyszerűen álljon fel, és kapcsolja ki, és ne hagyja, hogy egy olyan dolog kontrollálja önt, amit ön nem akar, hogy kontrolláljon. Következő dolog, hogy nagyon fontos az, hogy ön mit néz. TV-film. Amerikában egy gyerek, mire 10 éves lesz, összesen 11 000 órát tölt a tévé előtt. Ha ön bármit csinálna életében 11 000 órán keresztül, akkor ön abban szakember lenne. Ez biztos. Nem tudom, hány órát járnak egyetemre, mire elvégzik, talán ki lehetne számolni, de 11 000 órát csinálni valamit, abban az ember szakember lesz. És rengeteg gyerek 11 órán keresztül néz horrorfilmeket, és 11 órán keresztül néz mindenféle szemetet, vagy akár szexfilmet, ami megy a tévébe. 11 000 órán keresztül. Nagyon sokat cikkeztek erről egy időben, ugyanis volt egy különös eset. Volt egy gyerek, egy 6 éves gyerek, aki állandóan nézte a tévét, és a tévében voltak kedvenc szereplői. És akkor az egyik szereplő az időnként ugye cowboy volt, időnként valami régi 50-es évekbeli hősszerelmesként jelent meg, időnként Superman volt, időnként ez, az, amaz. És a gyerek nézte a tévét, és látta, hogy az ember sok minden lehet, és sok mindent ki lehet próbálni. És rengeteg gyilkosság történt, ezt az embert is ugye a filmben rengetegszer megölték, aztán következő nap már ott volt egy másik filmben egy mást. Egyszerűen azok, akik így nőnek fel, a valóság összekeveredik egy csomó más dologgal, de önnek is.
Szóval önnek nem keverik össze, mert ön felnőtt ember, mert máson nőtt fel annak idején, de önre is hat. És nem mindegy, hogy mi az, ami hat. És nem mindegy, hogy mi az, amiben ön szakember lesz. Az valami jó dolog, értékes dolog? Vagy senkinek nem jelent semmit, vagy valami negatív dolog? Szűrjék meg, hogy mit néznek, nem mindegy. Következő dolog, nagyon-nagyon fontos önnek az életében, ez a harmadik nagy alapelv, az alkotás elve. Döntse el, hogy mit akar, és azt alkossa meg. És itt most nem csak olyan dolgokra gondolok, hogy formázzon az agyakból egy valamit, amit akar éppen, vagy építse fel azt a házat a telkére, amit akar, mert nagyon sokszor ezekhez is különböző akadályok állnak, hanem azt, hogy döntse el, hogy mit akar, és alkossa meg a saját életét. Döntse el, hogy mi az, amit akar, mi az, ami itt belül van, és igazán akarja. És utána a következő lépés, hogy határozza meg specifikusan. Tehát teljesen specifikusan azt, hogy ez a dolog hogy néz neki. Ön akar egy autót, egy jó autót, ez mindenkinek álma. De ha ön eldönti azt, én akarok egy piros, ilyen és ilyen típusú, ennyivel menő, ennyibe kerülő ilyen autót, akkor egy nagyon érdekes dolog fog történni. Ahányszor az ön kezébe akad egy újság, egy kirakatot megnéz, vagy emberek beszélgetnek autókról, önnek ez be fog ugrani. És ahányszor beugrik, ön annál erősebben akarja. És minél erősebben akarja, tenni fog érte. Amit az ember erősen akar, azért tesz. Egy olyan dolog, hogy egyszer szeretnék egy jó kocsit, nem egy olyan dolog, amiért én ma csinálok bármit. Majd egyszer szeretnék, majd egyszer csinálni is fogok. Tudom, ezt akarom, és ekkor akarom, akkor fölállok és csinálok valamit, hogy meglegyen. A következő dolog, ha meghatározta, hogy mit akar, és pontosan tudja, hogy mit akar, írja le. Az írásnak nagyon nagy az erőssége. Minden, amit ön csinál, beszél, hall, néz, leír, minél több érzékszervével teszi azt a dolgot, vagy gondolja azt a dolgot, annak annál nagyobb ereje van. És a leírt ezek közül a legnagyobb erejű, amit ön leír. Írja le, és gondolja végig minden nap. Minden reggel meg szoktam nézni azt, hogy hosszú távon mit akarok. Nekem hosszú távon az van leírva, hogy szeretnék jövő decemberre 20 levált csoportot. Ez innen marha messze van. Ez nem feltétlenül egy olyan konkrét dolog, amire én ma különösebben tudnék valamit csinálni. Viszont ma csöng a telefon, ma is megyek marketingtervet tartani, ma is beszélek emberekkel. És itt kattog, hogy jövő decemberre 20 csoport, ami egyből megmutatja azt, hogy na most itt nincs időm dumálni, mert inkább avval az emberrel kéne dumálni, mert ott lesz az üzlet. Vagy megmutatja azt, hogy most nincs időm a sarkon állni és a kirakatokat bámulni, mert azt majd megteszem akkor, hogyha meg lesz az, amit akartam. Ha ön minden nap tudja a hosszú távú célját, akkor ahogy a Fazekas Géza is elmondta, rendszerben gondolkozik, akkor az nagyon konkrétan megadja, hogy mit kell ma csinálni. Tehát lássa mindig rendszerben a saját életét. Én nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy valaki azt mondja nekem, figyelj ide, bomba üzlet, azonnal elkezdem, én akarok keresni havi 100 000 egy év múlva, szuper, jó, mondd meg, mit kell csinálni. És akkor én megmondom, mit kell csinálni, hívjál meg ennyi embert, megtanítom a meghívást, leül, elkezd telefonálni. Harmadik telefon után felhív, hogy te figyelj ide, de hát nem jönnek el. Hogy nem jönnek el, mit mondták? Ide rosszul mondta. Jó, akkor mondd el így. Elmondja, megint elkövet valami hibát, felhív, kitalálták, hogy MV. Persze, hogy kitalálták, mert ezt mondtad, meg azt mondod. Igen, igazad van. Azt mondja, te figyelj, ha ez ilyen bonyolult, én ezt nem is tudom, hogy érdemes csinálni. Havi 100 000 forintért 3 embert felhívni telefonon. Egy nonsens. Ezen ön is nevet. Havi 100 000-ért akárkit felhívok, és akármit megmondok neki. Simon Miklós, akinek az egyik legnagyobb üzlete van az én üzletemben, egy pszichológus fiú, odáig ment, hogy az elején azt mondta nekem, hogy te figyelj ide, ha ezért, hogy ennyit keresek, 13 000 forintért volt kandidátus, le kell mennem a nyugati előtti aluljáróra, és óvszert kell az orromon hordani, azt is megcsinálom, hogy kilépjek abból, ami van. Na, ő akart valamit, neki voltak céljai. Őnek nem kell semmi ilyesmit csinálni, de azt mondom, hogy a fontossági sorrend az nem mindegy. Szóval az a fontossági sorrend, hogy önnek az élete megváltozhat azért, ha ezt a 10 telefont lebonyolítja, nem hülyeség nem telefonálni. Most ezt komolyan kérdezem. De az embernek az aznapi valóság viszont a következőképpen néz ki. Délelőtt telefonálnom kell, délután megyek a gyerekére az oviba, este meg mosni kell. Most ebből a legkellemetlenebb az, hogy délelőtt telefonálni kell. Ezt nem fogja akarni megcsinálni. Nem is csinálja meg majd holnap. És mikor lesz 100 000 forint? Akkor, mikor elkezd telefonálni.
Szóval telefonálni kell kezdeni ahhoz, hogy az egész dolog elinduljon, és ehhez rendszerben kell látni a dolgot. Én elmondtam az elején, ezért a legnehezebb a 3%. Amikor az ember 21%-os, és már valóság a zsebében a 200 000 forint, akkor már nem ügy egy telefon, én akárkinek akármit el tudok mondani erről az üzletről, én akárkihez elmegyek és elmondom marketing, de nem félek, mert már van valami, ami igazolta. Viszont ahhoz, hogy idáig eljussak, nekem is volt egy szakasz, amikor még semmi nem volt. Amikor az emberek kiröhögtek önmagába attól, hogy egyáltalán egy MV nevű cég létezik. És lehet, hogy önnek is így kezdődik, sőt, talán mindenkinek így kezdődik. De az az út ide vezet. Szóval az az út lesz az, ami idáig vezet. Na most, a következő dolog, amit önnek el kell döntenie, hogyha leírta is, hogy ezeket a dolgokat, amiket akar, hogyan képzeli el vizuálisan. El kell, hogy képzelje és lássa őket. Azt mondom, hogy a képekért ébresztenek az emberben érzelmeket, és az érzelem az, ami az embert motiválja. Az az egyetlen dolog, ami igazán köze van az ösztönökhöz, ami igazán mozgatja az embert. Ezért olyan nehéz lefogyni. Mert az, hogy az ember nem eszik, az teljesen ellentétes az ösztönökkel. Aki fogyókúrázott életében, az ezt tudja. Nagyon nehéz dolog. Viszont nagyon könnyű az ösztönök után cselekedni. Ha önt valami olyan dolog motiválja, ami jó, ön azért tud cselekedni. Ezért mindaz, amit akar, legyen meg képben. Vágja ki azt a házat, ami hasonlít arra, amilyet szeretne. Vágja ki azt az alakot, amit szeretne magának, hogyha éppen fogyókúrázik. Vágja ki azt a pasit, aki tetszik, és amilyen szeretne ön is lenni, ha férfiakról van szó, vagy akit ön szeretne az életében, mint férj. Ha látja, akkor az megy a tudatalattiába. Ami a tudatalattiban van, az mozgatni fogja. És sokkal hamarabb le fog fogyni, ha azt képzeli el, hogy azt az ideális alakot akarom. Azt akarom. Mint hogy állandóan azt mondja magának, hogy ma este nem vacsorázom. Ma este nem vacsorázom, az ösztönök ellen való. Azt, hogy azt a tök jó dolgot akarom, az is az ösztönök mellett való. Tehát ösztön, mind a kettő. A pozitív irányba haladjon. Tehát ne azt mondja, hogy mit ne, hanem azt, hogy mit igen. Azt a házat igen, azt az autót igen, azt az állást igen, azt a feleséget igen, nem tudom, kinek mi van. A következő dolog, az pedig a beszéd elve. Beszéljen arról, amit akar. Mindaz, amit ön kimond, az egy megerősítés a saját személyiségének. Ön ahányszor elmondja, én erre nem vagyok képes, én ezt nem tudom megcsinálni, én ehhez hülye vagyok, nekem megmondták, hogy ez így nem fog menni. Ahányszor ezt elmondja, az rögződik. Ahányszor rögződik, annyiszor erősül ez az én kép. Ön nem lehet úgy sikeres, hogy azt gondolja magáról, hogy bármire is alkalmatlan. Ön alkalmas mindenre. Mindenre. Önök fantasztikus emberek, egytől egyig. Mindenki úgy születik, hogy ugyanaz a lehetőség van meg. Az, hogy az életet hogy éli le, azt a 70 évet, az az ön kezébe van. Ne gyártson kifogást, vegye fel ennek a felelősségét. Ha megvan a felelősség, akkor kontrollálja azt, hogy mit beszél. A múltkori előadáson elhangzott, ha ön biciklizik, és mindig azt a fát nézi, amelyiknek nem akar neki menni, akkor oda fog biciklizni. Ez így van mindennel. Ha ön arról beszél, hogy mit nem tud megcsinálni, azt a dolgot nem tudja megcsinálni. Egy nagyon érdekes történetet elmondok, mert ez nagyon meglepett engem is. Amikor hazajöttem Magyarországra, én béreltem egy kis lakást, teljesen szintén egy tanárnőtől. És ez a tanárnő borzasztóan megörült, hogy engem milyen jól átvághat. Nekem nagyon kellett az a lakás, és nem érdekelt, hogy akkor ott az mennyibe kerül, és végül is drágábban vettem ki, mint amennyit ért. Nem horribilis összegeket, de drágábban vettem ki, mint amennyit ért. Én tudtam, jó, oké, nekem erre szükségem van, ő ezt kihasználta, legyen. Ő elkezdett mindenfélét pakolászni, és meghúzta vele a derekát. És azt mondta, hogy most nem megy be 2 napig dolgozni az iskolába, mert meghúzta a derekát. És aztán rájött, hogy tulajdonképpen itthon van a pénz, meg jön, amit én fizetek, végül is ez annyi, mint a fizetés, hát tulajdonképpen akkor neki nem is kéne dolgozni menni. És elkezdte mindenkinek azt hazudni a munkahelyén, hogy ő beteg, hogy ő nagyon beteg, neki nagyon fáj a dereka, ő már nem tud dolgozni most 1-2 hónapig. És azt gondolta, 1-2 hónapig élvezi ezt a szabadságot, amit az én általam fizetett pénz nyújt. 1-2 hónapig ezt csinálta, és aztán az orvosnak is kellett hazudni, meg lefizetni, meg aztán már az orvosnak is kellett szimulálni, hogy még 2 hónapra írja ki, meg 2 hónap még hihető volt a történet, de aztán nem. És ez így ment fél évig, és minden hónapban jött hozzám a pénzért, és én láttam. És folyamatosan egyre öregebb volt, egyre betegebb volt, és egyre rondább volt. Szóval nem tudok mit mondani mást. Egyszerűen annyit mondta, hogy ő milyen beteg, ő milyen szerencsétlen, annyit hazudta ezt a külvilágnak, olyan lett.
És most egy év után teljesen véletlenül összetalálkoztam vele, és bottal jár. Semmi baja nem volt 2 nap után a derekának, de annyit hazudta mindenkinek, hogy ő mennyire beteg, bottal jár. Egy velem egyidős lány, 10 évvel idősebbnek néz ki, mint én, tudja, hogy mi ez az üzlet, és otthon ül, és beteg és szerencsétlen. És én már nem lakom ott, és nem is fizetek neki. Egyszerűen elképesztő, hogy mit tesz az, hogy az ember mit mond, és mi az, amivel megerősíti magát, és mi az, amivel nem. Elképesztő. Mindig azt mondják, amit akarnak. Én ezt meg akarom csinálni, ezt fogom csinálni. Én egy nagy házat akarok, nekem nagy házam lesz, beszéljen róla. Ez legyen az, amit a barátainak mesél. És nevetni fog, sokkal hamarabb fel fog épülni a háza. Nem azért, mert ez egy hitvilág, és ez egy babona, hogyha sokat mondja, nem. Mert akkor azt fogják mondani, hogy tényleg nagy házat akarsz, én ismerek egy kőművest, aki olcsón tud neked téglát szerezni. És a kőműves, aki olcsón tud téglát szerezni, azt fogja mondani, hogy nekem van egy haverom, az is nagyon rendes, őt érdekelni az üzlet. És aki elkezdi az üzletet, abból önnek lesz több pénze, és hamarabb fölépül a háza. Amiről beszél, az meg fog önnel történni. Nem babonából, hanem mert a világ így működik. A következő dolog, csináld most. Ez egy nagyon fontos alapelv, és a moston van a hangsúly. Én rengeteg dolgot elhalasztottam már az életemben. Rengeteg dolgot, mielőtt elkezdtem ezt az üzletet. Én ezt most nem csinálom, most nem megyek edzésre, mert most ez van, most inkább nem tanulok, mert majd akkor. Mindenki rengeteg ilyen dolgot csinál az életében, tudom, önök is, nyilván. Soha nincsenek ideális körülmények. Soha nem lesz olyan ideális körülmény, hogy ön igazán ráér marketinget tartani. Soha nem lesz olyan ideális körülmény, hogy ön pont a legjobban van felöltözve, és pont kipihent, mikor tartani kell a marketinget. Soha nem lesz olyan ideális körülmény, hogy ott mindenki imádni fogja, amit elmond. Soha az életbe. De egy dolog biztos, ha ön megtart 100 marketinget, akármilyen izzadtan, akármilyen fáradtan, akár kinek, abból 21%-os üzlete lesz. Ennyi biztos. A 100-ból 95-öt fölöslegesen fog tartani. Fölöslegesen az eredmény szempontjából. Az MV-ben az ön munkájának az 5%-a az 5. Mindössze 5%, amiből a pénz lesz, de a 95 nélkül nem adják. A 100 marketing terv, amit számolunk, abban benne van az is, amikor ön oda megy, és nincs ott senki. Benne van az is, amikor ön véletlen elalszik, mert olyan fáradt, hogy nem megy el a marketing tervre. Benne van az a marketing terv is, ahol ön oda megy, egy embert hívtak, de az elhozta az egész végzős osztályát, és ott vannak 30-an. Mindegyik benne van, és mindegyik megtörtént az üzletben, és még rengeteg ilyen fog történni. Tehát 100 marketing terv az, amiből a 21%-os pénz lesz. De ezt most kell elkezdeni. Soha nem lesz jobb alkalom. Nekem rengetegen mondják, figyelj, majd én ráhajtok az üzletre szeptemberben. Szeptemberben meg azt mondják, hogy karácsonykor. Karácsonykor meg azt mondják, hogy márciusban. Ez egyik típus. Másik típus meg azt mondja, na mit kell csinálni? Kész. Ön azokat az embereket keresi, aki azt mondja, hogy mit kell csinálni. Azt keresi, aki akar valamit az életében. Következő dolog az, hogy önnek sikere legyen, és ön sikeres legyen, önnek ebbe hinnie kell. Ha ön azt mondja, én szeretnék ennyi pénzt keresni, de hát nem hiszem, hogy sikerül. Én szeretnék egy olyan autót, de hát tudod, nekünk még a családban senkinek sem volt, én nem tudom, nekem lesz-e. Önnek tiszta szívből kell hinnie abba, hogy ez meg lesz. Egyszer azért kell ebben a hinni, mert a hit meg a remény között különbség van. Most megint ne vallásos hitre gondoljanak, tudom, hogy nagyon sokan vallásosak, ők gondoljanak esetleg arra. Én arról beszélek, hogy önnek tudatosan kell hinnie abba, amit csinál. Ön soha nem lesz semmiben sikeres, amiről nem hiszi el, hogy az jó dolog. Kilóg a lóláb, nem fogja tudni megcsinálni. Minden tanár, aki úgy tanít, hogy nem szereti a gyerekeket, lerír róla. És ha a legjobban tudja a matematikát, és utálják a gyerekek, és nem tanulják meg a matematikát. Hiába, mert látszik rajta. Ha nem hisz abban, amit csinál, nem fog megtörténni, nem fog felépülni. Következő dolog, önnek szüksége van lelkesedésre. Ha ön nem lelkes, ez önön látszik. Aki depressziós, vicsorog, utálja az életet, ahhoz senki nem akar tartozni. Ön kihez akar tartozni, aki ilyen? Senkihez. Van önnek elég baja? Ön olyan emberekhez szeretne tartozni, akik mosolyognak, életvidámak, boldogok és sikeresek. Na most az emberek öntől ezt várják. Ebben az üzletben, ha ön lelkes, az emberek imádni fogják és be fognak lépni.
Akkor is, ha elrontja a marketing tervet, akkor is, ha rosszul mondja a számokat, akkor is, ha lukas a cipője, és ön nem látszik a pénzben, még csak most kezdte az üzletet. Ha lelkes, be fognak lépni. Ha nem lelkes, mondhatja a legjobb marketing terveket is. Ezt tapasztalatból mondom, én is tartottam lelkesen és nem lelkesen marketing tervet. Nekem ezt mondták, hogy lelkesen kell csinálni. Nem mindig csináltam úgy, nem is volt eredménye. A lelkesedés nagyon fontos ebben az üzletben. Következő dolog, önfegyelem. Siker alapköve. És itt írjanak le egy nagyon fontos mondatot, ez engem mindig nagyon mozgatott az üzletben. Csinálja, amit kell, akkor, és ott, és úgy, amikor kell. Csinálja, amit kell, akkor, és ott, és úgy, amikor kell. Ön szeretne 1 év múlva szabad lenni. Felmondani az állását, vagy csak egy jobb lakást, vagy bármit. 1 év múlva. Ehhez ma ki kell menni Óbudára, tartani kell egy marketing tervet, ahol lesz ott egyetlen egy ember, az se fog belépni, és ehhez önnek rendesen fel kell öltöznie, és lelkesen el kell mondani a marketing tervet. Rövid távon úgy néz ki, hogy ez egy hülyeség, és nem éri meg. De ezt kell megcsinálni ahhoz, hogy az meglegyen, amit 1 év múlva akar. És akkor jobb most, és ott, és úgy, és akkor megcsinálni, amikor erre megvan a lehetőség. Vagy csinálja meg akárhogy is, de csinálja meg. Meg kell lépni azt a dolgot ahhoz, hogy a következő bekövetkezzen. És az legutolsó, ami ebben az üzletben igazán nagyon fontos, meg hát személyes életükben is, mert ezt nagyon sok mindenre tudják használni, a kitartás. És itt megint írjon le egy mondatot, addig csinálom, amíg. Nem tudom, kinek mi a célja, és mi az, amit csinál. Lehet, hogy nem ez az üzlet. De ha ez az üzlet, vagy bármi más, ön azt el fogja érni, ha addig csinálja, amíg. Én ebben az üzletben, nekem az első célom az volt, hogy engem 30 éves korom után soha senki ne kontrolláljon. Ne szóljanak bele, hogy mit csinálok, ne szóljanak bele, hogy hol lakom, ne szóljanak bele, hogy milyen ruhát hordok, és ne dirigáljanak. Én most 30 éves vagyok, és senki nem szól bele, hogy mit csinálok. Senki a világon. Ez egy nagyon-nagyon jó érzés. Egyszerűen szabadnak lenni, az egy olyan fantasztikus dolog, amit az ember, nem is tudom, mikor éreztem. Én soha nem éreztem ezelőtt ilyet, de mindig vágytam rá. És ez nekem olyan fontos volt az életemben, hogy azt mondtam, hogy addig csinálom, amíg, mert egyébként nekem nem éri meg. Én nem akarok Lőrincen lakni egy szobakonyhába, és nem akarok tanítónéni lenni egy általános iskolába. Nekem volt egy álmom, hogy szabad akarok lenni. Mást akarok csinálni. Nem akarok beledögleni abba az unalomba, de ehhez az kell, hogy addig csináljam, amíg. És én voltam hullafáradt, és én aludtam 5 órát, és csináltam mindent. De ez 1 év volt. 1 év, túl vagyok rajta, már nincs. Kész, vége. Ha akarom, én most abba hagyhatom az üzletet, és ez nőni fog. 1 év. Ön ezt megcsinálhatja rövidebb idő alatt is, van, aki rövidebb idő alatt megcsinálja. És ön ezt megcsinálhatja 20 év alatt, vagy megcsinálhatja soha. És ez egyetlen egy döntés, és ezt ön dönti el. Nagyon-nagyon sok sikert kívánok, mert nagyon csodálatos a szabadság. Csinálják meg. Köszönöm szépen!